Oké. Szóval... Úristen, megmondani sem tudom, hogy mikor beszéltem utoljára kamerához. De jó Isten... Jó, lehet, hogy megint eltudtam egy picit, de csak egy picit. Sokat. Jól van, hát tudom. Ezen most fogok mértékesen változtatni. Jó, tudom, ezt mondtam a legutolsó ilyen videóban is, de most ténylegesen, mert igazán hiányolom a tartalmaimat. Mert olyan rég nem volt SSO-s videó például. Most nem nagyon elment a csatornám a vlogosba, de még azt sem mondhatni, mert hogy alig van vlogos videó is. Az utolsó vlogos videó az a nyaralós vlog volt, de hát arról inkább nem mondok semmit, mert túl hosszú lett, és ezért nem hiszem, hogy túl sok nézettsége lenne. És editekbe ment el a csatornám, de ez így nem túl fel, mert alapvetően egy SSO-s Karinak, SSO-s csatornának terveztem, és nagyon elment másik irányba, és ezen változtatni kell, úgyhogy most változtatni fogok is ezen, ugyanis kiterveltem, hogy mostantól visszatérek az SSO-s tartalomra, szóval vissza fogok térni szerdai frissítésekre. Igen, vissza fogok térni, úristen ez nagy szám, de lehet, hogy mindig lesz egy kis csúszás, például, hogy nem szerdán megy ki a videó, hanem csütörtökön, de igyekszem, nagyon igyekszem, mert megmondom őszintén, nekem is hiányzik az, hogy videót csinálok, és nyilván lesznek vlogok is, mert azt is kell, csak mert igazából azt is szeretem csinálni, de nem ennyire, ahogy eddig csináltam, mert ez kicsit sok volt most. Legalábbis nekem sok volt ez a túl sok vlog, és igazából lényegtelen, meg összecsapott is talán, de mondjuk az előző vlogot nem akartam több részre felosztani, mert úgy katyvasz lett volna, de viszont így meg nagyon sok minden benne van és hosszú lett, de mindegy. Szóval igen, vissza fogok térni az SSO-s videóra, például valamelyik nap, még lehet, hogy még ezután a videó ma, ezután a videó után még ma ki fog menni még egy videó esetleg, ilyen titkos helyekről, vagy nem tudom, aztán lesz cicákról is vlog, ugye, amit kitettem a posztba, hát igen, az is, azzal sem nem tudom, hogy mi lett, így meghalt, vagy én nem tudom. A cicák már úgy nőnek, mint a bolondgombák, nem véletlen, amúgy csak augusztusban hoztuk el őket, na mindegy. Szóval igen, nagyon elmentem másik irányba, és ezt sajnálom, és úristen, 92 feliratkozó, hát úristen, a nem tartalomgyártástól nő a feliratkozó számom, vagy úgy mitől? Nem tudom, de megmondom őszintén, nagyon hálás vagyok, és úristen, hát 50 feliratkozónál húztam bele nagyon, mert egyik pillanatra a másikra lett 90 feliratkozom, úgyhogy most már csak 8 feliratkozó, és meg lesz a 100, és úristen, de boldog vagyok! Hát mégiscsak beletellett egy kevés időbe, de meg lesz az, visszatérek a videózásba, és meg lesz az, ígérem. Vagyis hát ígéritek. Na mindegy. Aztán ott vannak a kisfilmjeim per kisfilmem, azt is folytatni fogom. A közeljövőben, szerintem karácsonyra meg lesz az. Hát, hogy belekezdek majd egy új kisfilmbe is. És igen. Megint azt tudom mondani, amit az előző ilyen videóban mondtam, de most már viszont komolyan mondom. Aktív leszek, heti 2 videó talán, de egy szerintem biztos lesz, de viszont ehhez ti is kelletek. Ugyanis azért fogytam ki, mert nem nagyon volt ötletem, és nem tudtam, hogy ti mit szerettek, ugyanis szinte egyik videó most sem kaptam semennyi kommentet, mert nyilván kevés volt a nézettségem, és hát nem nagyon, hogy ez nagyon, mert azért is álltam le, hogy a kevés volt a nézettségem, ezért nem tudtam, hogy milyen videó tetszene nektek, és így egyáltalán a kevés nézettség miatt alig kaptam kommenteket, sőt nem nagyon kaptam kommenteket, és ezen szeretném, hogyha változtatnánk, egy kicsit összeraknánk egy közösséget, vagy nem feltétlenül kell közösséget rakni, csak írjatok nekem kommentet, hogy milyen tartalmakat szeretnétek, mert
nekem nyilván könnyebb, hogyha tudom, hogy mit szeretnétek, és nem csak olyan izét rakok ki, videót, ami titeket marhára untat. Szóval ott a komment szekció nem véletlenül van, írja meg lehetőleg minden néző, hogy milyen videót szeretne látni eme videós tinédzser nőtől. Mert úgy nekem is egyszerűbb lesz, és ti is kaptok sűrűbben tartalmat. És igen, meséljek még. Lényegében tényleg nagyon szeretnék visszatérni, mert azért mégiscsak nem fölöslegesen kezdtem el, és mégsem szeretném elhanyagolni ezt a csatornát, mert nagyon szeretem csinálni igazániból, meg tökre kikapcsolódás, csak hogyha elhanyagolom, akkor elhanyagolom, és ez nem feltétlenül jó. És igen, az utolsó videó, SSS videó, tehát szintet léptem elég durván. 23-as szintű vagyok, lassan, nagyon lassan, de meg lesz a 24-es szint is. Szóval nagyon elmentünk másik irányba a csatorna, amit vissza fogok hozni, lehet, hogy nehezebben, de a ti segítségetekkel és az én aktivitásommal remélhetőleg sikerülni is fog. Szeretlek titeket, remélem, hogy felkeltettem az érdeklődéseteket, és vissza fogok térni, ígérem, hogyha nem, akkor mit tudom én, szétbombázhattok, na jó, azért nem, de tényleg meg szeretném ígérni, hogy vissza fogok térni a videózásba, és hogy minden szuper lesz. Ez szép baki volt, nem mindegy. És igen, kérlek szépen, ez alá a videó alá, és bármelyik videó alá is írhattok nekem nyugodtan kérdés, vagy nem kérdéseket, hanem ötleteket, hogy milyen videót látnátok tőlem szívesen, mert ti segítetek magatoknak, és én is magamnak. Köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót, remélem, hogy tényleg felkeltettem az érdeklődéseteket, és nem mutathatok. Úgyhogy igen, a következő videóban találkozunk, ami hamaros lesz, kérem a kommenteket 1000-rel, úgyhogy köszönöm a figyelmet.